És mindig beáll a megállni tilosba a záróvonal mellé. Nehogy ma az udvarára parkoljon. Szöszi! Ki nem találtad volna, hogy Szőkenő parkolt oda? Indexet se ismeri. Kereszttanfolyam, szöszi! Nézzük a stop táblát. Kereszttanfolyamat mondom, mert a stop táblát se sikerült felismerni. Kereszttanfolyam, stop tábla, megállni tilos, index elinduláskor. Dugása. Indexelek valahova, akkor ott tudok menni, nem? Általában beszoktak engedni. Ott megállni tilos, elinduláskor indexelünk, itt meg stop tábla, arról beszéltem. Dugás közben nem mondták, mi? Záróvonalon is áthajt.